Szevasztok, srácok! Üdvözlök mindenkit! Erre vagyok. Itt van velem Máté és Martin. Köszönjetek be, srácok! Csőztök! Jump-ozni fogunk. És hát, amikor ránk jön a sor, akkor hát nyomjuk. Azt a rohadt! Szóval... Máté, itt vagy, jó, itt vagy, Máté, meg vagy. Meg itt van a be is. Itt van. Jó, akkor itt van a bár. Nézzétek! Nézzétek! 456-os vagyok. Viszem a babát. A nagypa. A Pali tényleg 456-os. Meg én is az vagyok. De nekem csaj izén van, ilyen csajos számom meg. De ez mi? Oj. Oly, baká! Ugye? 40-60. Na srácok, nyomjuk. Aha, kezdődik. Vigyázzatok. Hoppá. Fogd már be! Bazd meg. Leestem a rádba. Az jó. Nézem, Máté. Szarok vagytok, let's go! Bro, amúgy vágjátok, hogy én voltam csak egyedül a baba mellett. Figyelj, dance. Oh shit, bro. Nem vagyok, Gec. Jó, te elsőre van. Na nézzük, hogy fog leesni a Mátéka. Tényleg amúgy. Bassz meg, leesik a faszix. Csávó lett van, de nem halt meg. Ez mi? Csávó az úgy... Ja. Nyert a csávó. Figyú, meg kell védeni a babát. Figyelj, megvédjük. Megvédem. Mondd meg! Új a testi! Konkrétan így a csávó így felemelkedik, és leemelkedik. Na, ezt aztán jó magyarosan elmondtam, mi? Martin, itt vagy? Hozd meg! Kezdődik. Én meg elbambultam. Törö. Ja. De nekem laggol a játék, hát ezzel most nem tudok mit csinálni. Én is már megint benn vagyok, nézed, hogy leesek-e vagy nem. Már megint. Na nézzük, Máté! Direkt oda fogok zoomolni, amikor leesel. Azt a kurva, Máté! Nagyon mész. Nice! Nyomod, Máté! Let's go! Nagyon jó vagy. Hát a csávó konkrétan, a baszi konkrétan leugrott a fa. Azt higgyék, hogy Duit 456 rád. Azért, mert ráadtam a pólómat kisbabára. Jaj, Isten. 456, azt mondtam, ugye? Yes vagy! Ez az! Na srácok, még egy kör, azt csuma. Akkor... Na nézzük, srácok, Máté! Szépen leesett a pit. Máté. Meg Martin csak nem akar kiköszönni, mert egy balfasz. Na, szevasztok, srácok! Martin egy balfasz volt.